Szakmai versenyünk harmadik részét a Szimbavölgyi Néptáncműhely kezdi. A Miskolc városban működő Szimbavölgyi Táncegyüttest, illetve utánpótlás csoportjaival együtt a Szimbavölgyi Táncműhelyt a Bükkalja Táncínház Alapítvány működteti. Az együttest 1946-ban alakult, s azóta is a magyarországi néptáncos szakma kiemelkedő képviselője. Különlegessége, hogy bár fő profilja a magyar néptánc hagyományainak megőrzése, azonban az évek folyamán több táncszínházi produkció is az együttes repertoárjába került. A Szimbavölgyi Táncegyüttes Miskolc város reprezentánsa, és mint ilyen rendszeresen vesz részt rangos hazai, illetve nemzetközi fesztiválokon, versenyeken. Jelenleg a felnőtt együttes létszáma 44 fő, az utánpótlás bázis 200 fős. 1998-tól a táncműhely utánpótlását a Szimbavölgyi Alapfokú Művészeti Iskola biztosítja. 2006-ban a Szimbavölgyi Táncegyüttes a Nemzeti Kulturális Örökség Minisztériumától Csokonai Vitéz Mihály közönségi díjban részesült az eddig végzett hagyományőrző tevékenységéért. 2007-ben az együttest Miskolc város múzsadíjasává választották. A műhely táncosai feladatuknak tekintik a magyarországi, a felvidéki és az erdélyi néptáncok hagyományhű ápolását, és a koreográfiák megtanulásán kívül a néptánc improvizáció magas szintű tolmácsolását. Előtérbe helyezik a magyar tánchagyomány megismerését és megismertetését, ami egyúttal lehetőséget ad arra is, hogy fogékonnyá tegyen bárkit egy olyan művészeti ág élményvilága iránt, amely a zenével és a költészettel egyenrangú. Az együttes 2010-ben és 2012-ben egy-egy nagy turnén vett részt Mexikóban, az idén pedig Izraelben és Németországban képviselték Magyarországot és Miskolcot. Műsoruk címe Nézzenek oda! A műsorban szereplő tételek Maródi Attila, Kis Anita, Maros Sárpataki táncok, Sánta Gergő, Kaloteszegi Legényes, Szilágyi Zsolt, Csirajozás, Maródi Attila, Kis Anita, Madocsai táncok, tánckarvezetők Bárdos Zsuzsanna és Körmöndi Tamás, művészeti vezetők Kis Anita és Maródi Attila, igazgató Jóna István, felkészül a Kincső Tánc Együttes.